Az 1956-os forradalom és szabadságharc 69. évfordulóján rendezett civil megemlékezésünkön a Jobbkor Polgári Egyesület nevében szeretettel köszöntöm, az Istennek hála, még köztünk élő forradalmárokat, önkormányzatunk, német önkormányzatunk képviselőit, kedves vendégeinket, barátainkat. Külön nagy tisztelettel köszöntöm dr. Borvending Zsuzsanna történészt, európai parlamenti képviselőt. Isten hozta önöket. Kérem, először közösen énekeljük el a himnuszt. Évvel ezelőtt teljesen civil kezdeményezésként és finanszírozásból a Jobbkor Polgári Egyesület emlékkövet állított az 56-os forradalom és szabadságharcnak. Miközben Pest utcáin az ismert szégyenletes események zajlottak, itt Budakeszin, szűkebb pártjainkban méltóságteljes megemlékezést tartottunk számtalan jeles személyiség részvételével. A forradalom 50. évfordulója óta minden évben törekszünk arra, hogy megemlékezéseinkre vagy a kor tanúit hívjuk meg, vagy olyan személyt, aki erősen kötődik a forradalom eszmeiségéhez, illetve annak mai napig gyakorolt hatásához. Csak néhány név az elmúlt 20 évből. Wittner Mária, Szokolai Sándor, Laszid atya, dr. Pák Tibor, Balczó András, Orosz István. Idén dr. Borvending Zsuzsanna történészt, európai parlamenti képviselőt hívtuk meg, aki 2001 és 2011 között az Állambiztonsági Szolgálatok történeti levéltárának volt munkatársa, majd a Magyarságkutató Intézet történeti kutatóközpontjának tudományos munkatársa lett. Kutatási területe Magyarország 1945 utáni története, ezen belül a titkos szolgálatok és a politikai rendőrség működése, Magyarország hidegháborús szerepe, az ellenzéki mozgalmak tevékenysége, az ország eladósodásának vizsgálata. Doktori disszertációnk címe Újságírók és külkereskedők a Kádár rendszer hírszerzésében. 2022-ben a Magyar Érdemrend lovagkeresztje kitüntetést kapott. Számtalan publikációja az 1945 és 1989 közötti időszak működését tárja fel, amelyek a nagy közönség számára is élvezhető módon írják le a kommunista rendszer súlyos bűneit. Felkérem dr. Borvending Zsuzsannát, hogy tartsa meg megemlékező beszédét. A fegyverek sötét torkából az elmúlás ugat. A levegő száguldó acéllal van teli. Süvölt, sziszeg az AVH-s géppisztolyok magja, míg monoton kattog, víjogva freccsen a hódító tankjainak kurta sorozata. Tisztelt ünneplő honfitársaim! Budapesti életkép 1956. novemberéből. E háborús borzalmat idéző sorok írója
egy 21 éves fiatalember, Tumbász Ákos volt. Fiatalkora ellenére több életre elég szenvedés állt már ekkor mögötte. A mai megemlékezésen az ő sorsát elevenítem fel, hiszen története megrendítő summázata a szabadság mámorának és a bukás tragédiájának. Kivételes jelleme pedig megköveteli tőlem, hogy hazájáért és nemzetéért hozott áldozatát minél többen megismerjék, hogy neve soha feledésbe ne merüljön. Tumbász Ákos 1935. április 9-én született polgári családban, édesapja gimnáziumi magyar tanár volt. A fiú a kommunista párt hatalmát idegenkedve szemlélte, a szovjet hadseregre megszállóként tekintett, és meggyőződését csak erősítette, hogy értelmiségi származása miatt már gyermekfejjel megbélyegezték. Középiskolai tanulmányait kénytelen volt abba hagyni. Nem tehette le az érettségit. Segédmunkásként próbálta kiegészíteni a család jövedelmét. Már középiskolás korában rendszerellenes verseket írt a füzeteibe. A szabad népben megjelenő propaganda rigmusokat átfordította ellentétes értelmű versikékké, és cetlikre, csokoládé papírokra firkálgatta őket. Az iskola kényszerű elhagyása után kicsit komolyabbá vált ellenzéki magatartása, és barátaival röpcédula szövegeket fogalmazott, amelyeknek terjesztésére már nem kerülhetett sor. Magukat Magyar Nemzeti Ellenállási Mozgalomnak nevezték. A röpcédula szövege, ami miatt egy összeesküvésről szóló koncepciós perben 10 év kényszermunkára ítélték 19 évesen, így hangzott. Magyar értelmiség. Szeretett hazánk közel egy évtizedes elnyomatásban sínylődik. Ne legyetek tekintettel saját érdekeitekre, egyéni jólétetekre. Felekezeti és világnézeti különbség nélkül teremtsétek meg a nemzeti egységet. Szövetkezzetek a parasztsággal és a munkásosztállyal. Közel van már az az idő, hogy lerázzuk a népünkre nehezedő rabláncot. Bízzatok a magyar föld legyőzhetetlenségében, a magyar ember forró hazaszeretetében. Tumbász Ákos az elkövetkezendő éveket az államvédelem börtöneiben töltötte. Férfivé válása tehát rendkívül szélsőséges környezetben következett be. Várpalotán és Vácon teltek rabsága napjai, míg nem 1956. október 27-én megnyílt a váci börtön kapuja. Budapestre érkezése után azonnal csatlakozott a nemzetőrséghez. Fegyveres őrséget látott el, de komolyabb tűzharcba nem keveredett. November 9-én tette le a fegyvert. A szabad elvonulás után Tumbász Ákos igyekezett normális kerékvágásba terelni életét. A forradalom napjaiban feltámadt remény elvesztése keserű ürességet hagyott maga után, amely érzést igyekezett is papírra vetni. De a személyes szabadsága megmaradt. Tumbász 3 év raboskodás után végre szabadlábon volt, és igyekezett mindent megtenni azért, hogy ez így is maradjon. Jelentkezett a fővárosi bíróságnál, ahol kapott egy ideiglenes szabadlábra helyezési igazolást. Munka után nézett, valamint elhatározta, hogy folytatja félbemaradt középiskolai tanulmányait, és leérettségizik. Rátalált egy fiatal vegyészmérnökre, Forró Mariannára, aki vállalta a fiú tanítását, és a közös tanórák során lángoló szerelem alakult ki közöttük. Mariannának is szembe kellett néznie már fiatal lányként az emberségükből kivetkőzött ávósokkal, akik kiképzést kaptak arra, hogyan kell megtörni egy ember ellenállását, miképpen kell elvenni az emberi méltóságot. Mariannát is a legérzékenyebb pontján támadták. Isten hitébe és nőiségébe tapostak bele egyszerre. Lelki atya és gyóntatója letartóztatása kapcsán vették őt őrizetbe 1952-ben, megvádolva erkölcstelenséggel, lelki és testi tisztaságát gyalázva meg ezzel, de megtörni nem tudták. Aláírattak ugyan vele egy nyilatkozatot,
amelyben vállalta, hogy egyházközségének tagjairól jelentéseket fog adni az államvédelemnek, de a börtönből való szabadulása után azonnal figyelmeztette minden ismerősét, hogy vigyázzanak vele, előtte ne beszéljenek veszélyes dolgokról, ne keressék a társaságát, segítsenek neki abban, hogy ne legyen mit jelentenie az AVH-nak. Soha nem adott egyetlen sort sem. Aki valamit is tud az 50-es évek hétköznapjairól, az tisztában van vele, hogy ehhez a legnagyobb bátorságra volt akkor szükség. 1956 nyarán már készült arra az ávó, hogy mint áruló ügynököt letartóztassa, meghurcolja, de közbeszólt a forradalom. A forradalom, amely számára az új élet reményét hozta el. A Jóisten elküldte hozzá Ákost, élete egyetlen szerelmét. Hamarosan történetük váratlan és végzetes fordulatot vett. Bár a fiatalok illegalitásba vonultak, az állambiztonság minden lépésüket figyelte, és nem elégedett meg azzal, hogy Tumbász Ákost egyszerűen visszavigyék a börtönbe. Példát akartak vele statuálni. Bizonyítani akarták, hogy a forradalom államellenes börtöntöltelékek lázadása volt csupán, akik nem csak lumpenelemek, de imperialista kémek, hazaáruló összeesküvők is. Miközben a két fiatal a közös jövőt tervezte, és katolikus szertartás szerint titokban össze is házasodtak, a hatalom ügynökök segítségével egy kémhistóriát kreált köréjük. Rengeteg provokáció, balul elsült ügynöki akciók jellemezték az állambiztonság próbálkozásait, amelynek egyetlen kézzelfogható eredménye volt csupán. Tumbászhoz került a csepeli vas- és fémművek belső használatú telefonkönyve. Bár a szocialista Magyarország ipari titkairól sokat nem árultak el az abban szereplő adatok, a kirendelt szakértő, vagyis a Kohó és Gépipari Minisztérium pártitkára szerint mégis alkalmas volt arra, hogy kikövetkeztessék belőle a gyár szervezeti felépítését. Ez nem jelentett kevesebbet, mint hogy dokumentálva volt a súlyos államtitkok megszerzése és kiszolgáltatása, vagyis a kémkedés. Ákost és Mariannát hamarosan letartóztatták a jugoszláv határon menekülés közben, hiszen a fiatalok érzékelték, hogy valami készül ellenük. Tumbász Ákos rendíthetetlen jelleme a kihallgatások során is megmutatkozott. Nem volt hajlandó senkire sem terhelő vallomást tenni, kizárólag olyan személyek nevét említette, akikről tudta, hogy már biztonságban vannak külföldön. Tisztában volt azzal, hogy súlyos büntetést fog kapni, hosszú évekre elnyelik újra a börtönfalak. Menyasszonya azonban büntetlen előéletű volt, a tiltott határátlépésen, illetve a feljelentési kötelezettség elmulasztásán kívül más terhelőt nem hozhattak fel ellene, így Tumbász legfőbb célja az lett, hogy megmentse szerelmét. Az állambiztonsági tisztek hamar felismerték, és kihasználták a fiatalok gyenge pontját. Engedtek számukra egy rövid találkozást és egy levélváltást is, abban bízva, hogy jó operatív eredménnyel fog járni, ha láthatják egymást. A levelek a vizsgálati anyagba lefűzve fennmaradtak. Megindító olvasni a közös jövőbe és a gondviselésbe vetett hitüket. Egy rövid idézet következik. Úgy érzem, hogy a bekövetkezett események ellenére is csak egy a fontos, a mi korlátokat, távolságot, időt nem ismerő szerelmünk töretlensége. Azt írod, hogy leszünk mi még boldogok együtt. Ez így van. Ezt nem csupán remélni, hanem tudni is kell, mindkettőnknek. Fontos ez a tudat, és a gondviselésbe vetett hitünk lesz az, amely majd ezután is, mint eddig, átsegít bennünket a nehézségeken. Én is megingathatatlanul bíztam, bízom, és fogok bízni benned. A boldog együttlét azonban soha többé nem adatott meg számukra. Legközelebb a tárgyalóteremben találkoztak egymással. A Budapesti Katonai Bíróság 1958. szeptember 30-án és október 1-én tárgyalta az ügyüket Csohány László hadbíró vezetésével. Tumbász Ákost életfogytig tartó szabadságvesztésre ítélték, szervezkedésben való tevékeny részvételért és bűnsegédi minőségben elkövetett
hűtlenség miatt. Ez volt a telefonkönyv megszerzése. Mariannára 2 év letöltendő szabadságvesztést mértek. Az elsőfokú ítélet 1959. január 7-én jogerőre emelkedett. A fiatal pár elszakadt egymástól, de azzal a hittel vonultak celláik falai közé, hogy a távoli jövő még közös boldogságot tartogathat számukra. Forró Marianna egészen szabadulásáig nem is tudta, hogy ez a reménysugár milyen hamar kialudt. A forradalom leverése utáni vérszomjas bosszú elérte a vőlegényét is. A legfőbb ügyész, Szénási Géza nem tartotta megfelelőnek a jogerős bírósági döntést, túlságosan enyhének ítélte meg azt, és 1959. március 25-én törvényességi óvást nyújtott be ellene. Megítélése szerint az ítélet a cselekmény jogi minősítését és a büntetés kiszabását tekintve törvénysértő volt. A legfelsőbb bíróság katonai kollégiuma még ugyanezen a napon az alapos megfontolásnak még a látszatát is kerülve a jogerős ítéletet megváltoztatta, és Tumbász Ákost halálra ítélte. Az ítéletet 1959. március 28-án a Kozma utcai börtön vesztőhelyén végrehajtották. És Forró Mariannának, Tumbász Ákos 24 éves volt ekkor, búcsúlevelében, amelyet édesanyjának és Forró Mariannának címzett, ez állt. Szerettem volna még élni, tőlem telhetőleg boldoggá tenni titeket, szép családi életet élni, de hát másképp lett. A búcsúlevelet Marianna csak szabadulása után kapta készhez. Nem értesítették őt a börtönben kedvesek idézéséről. A remény tartotta őt életben, hogy egyszer még egymáséi lehetnek, de ez a remény a szabadság visszaszerzésével szertefoszlott. Marianna egész hátralevő életében gyászolt, soha nem ment férjhez. Tumbász Ákos halála még a hatalom logikájával nézve is alig értelmezhető. A forradalom emlékezetének bemocskolása, a névtelen pesti srácok köztörvényes bűnözőkké, csőcselékké való aljasítása lehetett az egyetlen indíték, amiért érdemes volt ekkora energiát fordítani a fiú kompromittálására, és bosszút állni a forradalom egyik névtelen hősén. Gondosan ügyelve arra, hogy ez a névtelenség meg is maradjon, hiszen minél kevesebb a hős és a mártír, annál nehezebb a forradalmi emlékezet életben tartása. A nyomozati iratokból nem tudjuk kiolvasni, hogy mekkora szerepe volt a halálos ítélet meghozatalában Tumbász költői vénájának, de semmiképpen nem szolgált volna előnyére a kádári hatalomnak, ha az amúgy is súlyos, legitimációs problémával küzdő vezetés ellen, ráadásul éppen a véres hatalomátvétel időszakát megjelenítő, szuggesztív hatást gyakorló írások láttak volna napvilágot. Pedig születében volt egy regény, 56 regénye. Tumbász Ákos nem volt egy istenáldott a költőzseni, mint Petőfi Sándor, de az 1956-os forradalom és szabadságharc ismert arcává válhatott volna, azzá, aki meg és átörökíti a pillanatnyi boldogságot és a lesújtó kiábrándultságot. Ahogy az 1848-as szabadságharcot Petőfi verseiből és Jókai regényeiből ismerjük igazán, és ezeknek az alkotásoknak köszönhetjük, hogy nemzedékeken keresztül őrizni tudjuk őseink szabadság szeretetének tüzét, így válhatott volna akár Tumbász készülő műve az 1956-os forradalom emlékezetévé. 1849 után megszülethetett a Kőszívű ember fiai, 1956 után azonban ellehetetlenítették az irodalmi alkotások megjelenését. Nem csak megfélemlítéssel és cenzúrával, de adott esetben gyilkossággal is. A forradalmárok arc nélküli tömeggé váltak az elhallgattatás éveiben, így a mi kötelességünk emlékezni és emlékeztetni rájuk. Tumbász Ákos sorait idézve, ők már nem élnek, csupán az emlékük, az viszont örök lesz, azt is megígérjük. Tisztelt emlékező honfitársaim!
Végezetül engedjék meg, hogy megosszam önökkel Marianna és Ákos szerelmi történetének a legvégét. Marianna mélyen magába temette fájdalmát, saját családja sem ismerhette teljes történetét, még nem a 90-es évek derekán egy egyetemista fiatal felkereste őt, hogy mesélje el elítélése történetét. Ez az egyetemista én voltam. Mit sem tudva arról, hogy Marianna szabadulása óta senkinek semmit nem mondott szenvedéseiről. Én voltam az első, akinek megnyílt. Beszélgetésünk annyira felzaklatta, hogy nem is akar találkozni velem újra. Nem is volt kíváncsi arra, mit derítettem ki, miképpen szedte őket rá a kádári állambiztonság. Évekkel később mégis megtalált. Akkor már a 2010-es évek végét írtuk, 60 év telt el Ákos elvesztése óta, de akkorra érezte úgy, hogy szembe tud nézni a tényekkel. Meglátogattam őt, párszor beszéltünk telefonon is, aztán 2019 nyarán kaptam egy telefont az unokahúgától, hogy Marianna elment. A család tőlem ismerhette a sokat szenvedett nagynéni történetét, így engem kértek meg, hogy segítsek. Szerették volna Mariannát Ákos mellé temetni. Ákost a 301-es parcella egyik névtelen tömegsírjába kaparták el az 50-es években, de a rendszerváltás után exhumálták és emléktáblát állítottak sírja fölé. A 301-es parcella kiemelt nemzeti emlékhely, így ma már oda temetni csak házastársakat lehet. Marianna Isten előtt Ákos hitvese volt, de a törvény nem szentesítette egybekelésüket. Így nem volt egyszerű leküzdeni a bürokráciát. De végül sikerült. Marianna végre otthonra lát. Ahogy utolsó Ákoshoz írt levelében fogalmazott, hiszem és tudom, hogy leszünk mi még boldogok együtt. Nem tévedett. E világon már nem adatott meg számukra a boldogság, de odafönn a mennyországban végre egymásai lehetnek. Isten áldja a hősök emlékét, ne felejtsük őket soha. Nehéz megszólalni most ilyen történet után, megkérem Tolikot. Mondja el verset. Kannás Alajos, Kormos kövek, részletek. A kezdetet nem tudja senki. Mindig jöhet egy pillanat, mikor a mélyből felszakad egy hang, és nincs út visszamenni. Nincs út tagadni, nincsen várni, a lehetetlent megpróbálni lehet, mert nincsen lehetetlen. S a végesre, a végtelenben kigyúl egy újabb felelet. Mindig jöhet egy pillanat, mikor a félés átszakad, és harangozni kezdenek, kik minden imát elfeledtek a hosszú éjszakák alatt. Előbb csak ősz volt, félhold sárga ősz, aztán a pernye szállt, mint harmat, sok háztető riadtan földre ült, és záporként zuhantak a csillagok és rőt betűk, omlott az éj, omlott egy korszak, kik elhullottak, új alakba szöktek, omlott az éj, hullott a csillag, s a füstös ősznek üszkén kinyíltak az őszi rózsák. Az éjt már tankok tépték széjjel. A körúton leöntve mészsel, mint roppant hóvirágok halottak nőttek, de minden tört test csak biztatott tovább. A nyírkos szempedőnek kisimult minden ránca, és fény tapadt a műsz alatt a holtak homlokára. Én nem hittem, mások se hittek, sokan várták, hogy egyre kisebb, szürkébb lesz majd a fény, s kilobban a forrongás a homlokokban. Megalkuvásra várt a vén, de minden torlasz tetején az ismeretlen nemzedék tettekkel mondta el nevét. Ők nőttek, s a világ lett kisebb. Mi nem hittünk, ők mégis hittek. Ha lenne szó, én összeraknám. Ha lenne szín, kioldanám. Ha lenne út a láva partján, végigfutnám, s a holt tanyán sírnám tovább a jajt, s a vérnek folytatnám alvat mondatát, de nincsen szín és nincsen ének, mikor a halottak beszélnek.
és égnek mind az éjszakák. Csupán a tettben él az illet, ha nem tagadta meg magát. A nyílfák szürke arccal néztek. Megállt a szorgos szélmalom, a rétre lapultak a fények, s a lompos tankok sebet tittek a macskaköves utakon. Néhány tanyából pernyes füstszál, vacogva kelt az őszi rozs, a fák hegyén lengő ezüstszál szétfoszlik. Legtöbb lomb piros vagy sárga, mint a vényhisza, amely dohogva tőlezettek. Csupán Fekete Mária mosolyog szelíden. Minden vadharc, tatár, török, labanc meg német eltűnt. Aztán egy új tavasszal a bujdosók is visszatértek. Hannás Alajos Kormostövek című vers ciklusának részleteit Turgonyi Zoltán előadásában hallottuk. A mű budakeszi vonatkozása, hogy Nagy Gáspár, akinek szobrát egyesetünk állította a városunkban, Hannás Alajos emlékének ajánlotta Láthatatlan Kéredésem című művét. Kérem, hogy a szózat eléneklése előtt helyezzük el az emlékezés virágait, koszorúit az emlékkőnél. Kedves vendégeink! Köszönjük, hogy jelenlétükkel megtisztelték civil megemlékezésünket. Hazatérve, kérem, méltósággal emlékezzenek 56 hősi halottaira, és az utána megpuszoltakra. Mindig lebegjen szemünk előtt, hogy többek között az ő áldozatuk miatt élhetünk most itt, Európa közepén, békében és biztonságban. Isten áldja önöket, találkozunk a forradalom és a szabadságharc jövő évi 70. évfordulóján megrendezése kerülő civil megemlékezésünkön. Isten áldja önöket!